Első maratont futni kemény kihívás, legalábbis egy olyan amatőr futónak, mint én. Számtalan videót néztem meg, sok-sok cikket olvastam át, és hát persze, hogy végül nem tartottam be az első aranyszabályt. Ne fussd el az elejét. Így aztán nem csoda, hogy adott ponton eljutottam ide. Van mélypont. Na, de ne szaladjunk ennyire előre, inkább kezdjük a rajtnál. A 38. Spár Budapest maraton napján meglehetősen másnapos volt az idő, de szerencsére az eső elállt kb. 30 perccel a rajt előtt. A hőmérséklet 10-12 fok volt, amint az első pár kilométer lefutása után már kifejezetten kellemesnek éreztem. Elég volt egy rövid póló és a rövid alsó ruházat. A Petőfi hidat nem most látjuk utoljára. A Spár Budapest maraton ugyanis egy kétkörös verseny, aminek az első köre egy picit kisebb, viszont vissza fogunk térni még erre a helyszínre a nagyobb kör elején is. Kilométerhez közeledve jött az első igazán izgalmas része a pályának, az Aranyút. Hallgassátok csak! Na, hát túlunk az első 5 kilométeren, de nem onnan jelentkezek be, mert szerettem volna nektek a láncidat még fölvenni, és hát nagyjából ott volt az 5 kilométer, úgyhogy mondjuk úgy, hogy a virtuális filmszalagnak azt a részét inkább erre használtam föl, és akkor most valahol itt vagyunk, lassan a 6. kilométernél, eddig egyébként jó. Hát az Attila út ugye kicsit emelkedett, úgyhogy meg maga a láncszél is középpé emelkedett, ott volt egy picike kihívás, de gyakorlatilag egész jól futok. Picit talán gyorsabban is, mint kéne, úgyhogy próbálom nagyon-nagyon kontrollálni ezt a dolgot, mert az elején még nagyon nem szabad ezt így eltudni. Viszont borzasztóan lelkes vagyok, úgyhogy
hamarosan a 11 kilométer, addig pedig élvezzétek velem a kilátást. Az operaháznál jött aztán az első meglepetés. Fruzsi és Réka kolléganőm jöttek ki szurkolni, köszönöm nektek, nagyon jól esett. Megmutatom nektek a versenyek rémét, a záróbuszt. Akit a záróbusz utolér, annak annyi, úgyhogy siessünk tovább! Na, hát itt van a 10-es kilométer, sőt ilyenkor nem szabad kimondani, hogy még 4-szer ennyi van hátra. Igazándiból nagyon furcsa, mert a pulzusom az hát ilyen közepesen erős, tehát én picit ezt visszább szerettem volna fogni, viszont valahogy ahogy megy a futás, nem tudom, visszalendület. Próbálok azért óvatos lenni, mert ebből azért baj lehet. Hopp, egy pacsi! Hopp, egy pacsi! Egy pacsi ide! Energia pacsi beszedve. Egyelőre úgy tűnik, hogy ez tarthatónak majd kiderül, úgyhogy most gyertek vissza velem a Dunapartra. Amikor legközelebb futok, jó eséllyel már a végét fogom nyalni, és innen már csak néhány kilométer lesz hátra. Addig is nézzük meg az igazi kilométert. második meglepetés. Balázs és családja jött ki szurkolni. Köszönöm nektek! Kilométeres bejelentkezés. Jók vagyunk. Hát
Tempóban, pulzusban sok változás nincs, de nyilván továbbra is azért van, hogy ez tartó lesz, aztán nem is lehet, hogy tapja a kicsit a végére miatt, de hát ez majd hamarosan kerül. Addig is kicsit felem, és nézzük meg ezt a gyönyörűen magas jéghátat, és forduljunk rá újra a budai alsórakpartra. Különleges bejelentkezés, mert picit elmértem, most 2 óra 3 percnél vagyok, és azt akartam volna 2 perccel ezelőtt mutatni, hogy a jelen pillanatban éles világcsúcs az van, ami 2 óra 1 perc, valahány 100 másodperc, tehát én most a 18. kilométernek a felénél járok, tehát a világcsúcs tartó az a 42,2, azt ezen idő alatt már letudta. Úgyhogy ezek fantasztikus teljesítmények, fantasztikus differenciák. Nem alapvetően nem az motivál, hogy ennyire gyors futó legyek, de mindenképpen jól látni, hogy ennyire ki lehet tolni az emberi szervezetet. Meg volt a 20. kilométer, ami az órámon egy 270 méterrel több egyébként, és hogy mondjam, ez egy kicsit az uncsibb része talán a maratonnak, mert hogy valahol itt lesz a féltáv, és hát azért a lábaimon már érzem, hogy benne van egy féltáv most már, hiszen benne, hogy ez nem jelenti azt, hogy a vége az botrány lesz, de egyelőre most úgy tűnik, hogy nem lesz gond, mert bár relatíve magas a pulzusom, itt szó bírom venni a levegőt is még. Úgyhogy nézzétek velem együtt a Csoraszép parlamentet, és aztán a Margit hidat.
sajnos pont az Árpád hídra jött ki, amikor fölfele kellett futni, és ezért az eléggé kivette most már. Nagyon fontos itt, hogy már az ember minél több pozitív gondolatot kezdjen átvolni, úgyhogy pozitív gondolatom a 25. kilométerhez az, hogy kevesebb van hátra, mint amennyi mögöttünk van. És megmondom, ez egyébként tényleg jó érzéssel tölt el, úgyhogy most jön a Margit sziget, és annak a csodálatos területe, úgyhogy tárcsatok velem itt is. Könnyen dumál, most állt be. És itt most elbúcsúzunk a segéderőtől, akiknek nagyon szépen köszönjük ezt a közel egy kilométert. Egy pacsiknél, jók voltatok, köszi, ciao. Na hát a 30 km-es bejelentkezést ezt elvitték itt a kollégák. Na de nem baj, most vagyunk 32,31-nél az órám szerint. A táv az már egy kicsit úgy tűnik, hogy hosszabb, mert mindig később jönnek a táblák. 3 óra 40 percnél járunk, és kellemes a pulzus. A tempó most már lassul, 7-7:30 között, inkább a 7:30 felé, de igazándiból nem baj. A lényeg, hogy most már valahogy beérjek, innentől kezdve minden egyes kilométer áldás. Úgyhogy szurkoljatok, és gyertek velem újra a pesti alsórakpart felé. Kilométer. Eddig mentem el az edzéseken, úgyhogy innentől minden egyes méter az gyakorlatilag plusz. Van mélypont, van rohadtul van, de tele vagyok érzemekkel. De ezeket a negatívokat most próbálom nagyon elsegetni, és csak a pozitív dolgokra gondolni. Például, hogy ott jön már a 36, és hogy igazándiból itt egy fordító után már egy jó nagy egyenes következik, és hogy a következő bejelentkezés az már a 40-es lesz. Onnan pedig már
gurulva érek a célba. Úgyhogy 4 óra és 4 perc után azt mondom nektek, hogy van benne kihívás. Kilométer. És megvan. Nem mondok többet. Inkább begurulok. Meg az abba filmet eddig. Ezt egyszerűen nem tudom elmondani nektek, komolyan ezt át kell Első érni. maraton, Szarcali Orsztergo. Brutális. Első maraton. Nem mondom, hogy minden hónapban le fogok futni egy maratont, de eszméletlen jó volt, és nagyon-nagyon élveztem. 4 óra 54 perc. Bőven jó. Tökéletes. Köszönöm szépen a szurkolást, hogy velem voltatok, és hát hamarosan találkozunk egy újabb futásnál remélhetőleg. Sziasztok!